Elüllamaszki. Nem jött. Istenem, de rossz gyerekes az mama. Mesél. Hát nem mondtam meg el. Nem, azt a fően tudom. Hogy is meg lehet alakítani. Azt hittük, itt leszel a házban. Kint játszottál bármival? Igen, játszottunk, és ti mit csináltok? Épp a könyveket pakolgatjuk, és kitaláljuk, hogy mit játszunk. Én is játszottam? Ez már mesélni is a HD-ba. Azt játszunk, itt vagy ott. Itt vagy ott. Hát hogy kell Ez játszani? se rossz, de tényleg HD-ban jó, de Kitaláljuk, hogy mi van itt, az így vagy a ott. hihetet, az el se ittem. Például HD-t a nézek könyv a is. polcon van. A könyv nincs a polcon. Próbáltad ki? Megvan. Oké. Megvan. Hol van is ilyen? Hol van a mama? Hol van a mama? Lesztettem a székről. Hol van neki a messzi mamája? El van dugolva, látja, papát. Nincs a fotelon. Azokat üzünk. De ugyan. Bármi a... Hát nem. Jó. Ugye